A Figyelő című gazdasági lap és a Political Capital közös vállalkozásba kezdett egy országjelentést adtak ki, amely arról szól, hogy Magyarország az elmúlt esztendőben a gazdasági lehetőségeit hogyan teljesítette be. Somogyi Zoltán, a Political Capitalnek az igazgatója, és Martin József a Figyelő főszerkesztője a vendégünk. Az egész összeállításnak a nagy címe azzal indul, hogy az elszalasztott lehetőségek. Milyen lehetőségeket hagyott ki Magyarország az elmúlt esztendőben? Igen, mielőtt átérnénk erre, rögtön mondanám, hogy 1999 óta van országjelentési adatunk, és már tavaly is a nyilvánosság elé álltunk, előtte pedig az adatokat gyűjtöttük, és kétfajta kockázatot mértünk, az egyik a gazdasági kockázat, ezt a Figyelő állította össze, a másik pedig a politikai kockázat, ez pedig a Political Capital, és az adatok azt mutatták, hogy egyrészt a politikai kockázat az a alacsony kockázati szintet mutat, ugyanakkor romlott a tavalyi évhez képest. A gazdasági... Mert közben kormánycseréltünk, volt egy-két politikai összeugrás. Hát ennek sok komponense van, 7 különböző komponens mértek a kollégáink, és ebből az egyik az valóban ez a stabilitás, a politikai stabilitási alindex volt, aminek az egyik kategóriája volt például az, hogy kormányfőváltás volt, de talán a gazdaságról érdemes egy kicsit több szót ejteni, hiszen a gazdasági index ahhoz képest, hogy nagy változás tavalyhoz képest nem volt, de mégis közepes kockázati mutatóval rendelkezik, ami a veszélyesebb index a politikaihoz képest. Az összeállítás egyik talán kulcsmondata úgy szól, hogy elmulasztotta a magyar gazdaság azt, hogy az alacsony kockázati sáv felé mozduljon el az elmúlt időkben, és ehhez képest azt írtátok, hogy ez a stagnálás, nevezetesen, hogy az eredmények igazából nem romlottak, azért a mélyben mégis romló tendenciákat akar. Így van, tehát első ránézésre valóban az látszik, hogy a kockázati index az egyrészt stagnált 2003 végéhez képest, másrészt pedig ebben a közepes sávban van. Mindig az a kérdés, hogy mihez képest nézzük ezt. Tehát, hogyha ahhoz képest nézzük, hogy mennyire jó volt a magyar gazdasági környezet 2004-ben, már most a külföldi környezetre gondolok, intézményi, piaci környezetre, itt 3 dolgot emelnék ki. Az egyik az az, hogy az eurozóna, illetve elsősorban a német konjunktúra felívelőben volt. A második az az, hogy a piacon, a világban meglévő alacsony kamatok miatt elég sok fölös pénzmennyiség volt, tehát a magyar gazdaság tudta vonzani a tőkét, és a harmadik pedig, ami szintén ugye nagyon fontos, az az, hogy Magyarország belépett az Európai Unióba. Tehát volt egy kedvező környezet, ehhez képest mondjuk azt, hogy a magyar gazdaság 2004-ben elszalasztotta azt a kedvező esélyt, hogy ezzel élni tudjon. A mindennapi gazdaságpolitikai elemzések homlokterében az egyensúly kérdés áll. Ugye akárki beszél a magyar gazdaságról, pro vagy kontra azt mondja, hogy külső egyensúly, belső egyensúly, fizetési egyensúly problémák vannak. Itt sokkal gazdagabb vizsgálat zajlott, sokféle indexet néztetek, és kiderült, hogy azért itt az egyensúlytalanság csak az egyik összetevője annak, hogy a magyar gazdaság nem igazán jó pályán van. Ez teljesen így van, bár a legfontosabb, vagy a legeklatásabb mutatója annak, hogy a magyar gazdaságban gondok vannak. Tehát valóban az egyensúlyi pozíciók, a külső és a belső egyensúly, az államháztartás, illetve a folyó fizetési mérleg hiánya jelentik a legnagyobb gondot a magyar gazdaságban, ez egyértelműen kijön a számainkból. Itt a kockázatot magasnak ítéljük egyébként ebben a kategóriában, de valóban az is látszik, hogy emellett konjunkturális problémák is kezdenek kibontakozni. Tehát az egyébként örvendetes fordulat, amely végbe ment a magyar gazdaságban 2003 vége felé, 2004 elején, tehát hogy a belső kereslet vezérelt gazdaságról átálltunk az export és beruházás vezérelt gazdaságra, most ennek a hatása úgy tűnik, hogy valamelyest megkapott. Különösen, hogyha hozzátesszük azt a talán egy napos, másfél napos hírt, amely azt mondja, hogy az egész világgazdaság és a világkereskedelem lassul, akkor lehet, hogy ez a kettő együtt majd meg fogja támasztani azt a most megjelent elemzésben utolsó mondatot, ami úgy szól, hogy és lehet, hogy jövőre ezt visszasírjuk. Hát ugye az, hogy kampányév van, az Magyarországon azt jelenti, hogy a politika nagyon sokat ígér, a társadalomban pedig nagyon komoly várakozások jelennek meg. Éppen ezért mondjuk olyan alapvető dolgok is, mint egy Európai Uniós csatlakozás, amiről azt gondolná alapvetően az ember, hogy
a kockázati tényezőket csökkenti. Ez egy sokkal bonyolultabb képlet, akkor csökkenti a kockázati tényezőket, ha ezt az emberek így élik meg, és a mi méréseink azt mutatják, hogy nem élték meg ezzel a biztonságérzettel az Európai Uniós csatlakozást, és utána pedig az európai parlamenti választásokat az emberek. Az, hogy folyamatosan kampányév volt a 2004-es év, az egy folyamatos ígérgetési spirált is jelentett, ez általában véve nagyon sok más kockázatot is növel, és egyébként, miután itt 35-40 olyan politikai kockázatról kellene beszélnem, sorolnom, amelyeket nem tehetek meg, én mindenkinek javaslom, hogy egyrészt nézze meg az e-heti figyelőt, abban részletesen kifejtjük, hogy milyen kockázatok vannak, másrészt pedig van egy honlap, a www.országjelentés.hu, ahol meg lehet tekinteni mind magyarul, mind angolul ezt az országjelentést, és ennek az egésznek azt a sajátosságát is kiemelném, hogy ahhoz képest, ahogy más intézmények jelentenek országjelentést, mi arra vállalkoztunk, hogy a nemzetközi intézmények minden országról kockázatot mérnek, és ezeket megpróbálják egymáshoz is mérni, a megfelelő eszközt találni ahhoz, hogy minden országban mérhessenek kockázatot. Mi meg azt gondoljuk, hogy specifikálni kell. Magyarországon máshogy kell kockázatot mérni, mint a világ más pontján. Ezért ez egy elég elmélyült kockázatértékelés, javasoljuk a magyar közélet figyelmébe, hogy ezek alapján gondolkozzon esetleg, és hogyha tud dönteni, például a parlamenti képviselők, akkor esetleg ha tudunk ezzel segíteni. Kockázatelemzésben is tucatnyi standard létezik a világban, az ilyen típusú összefoglaló jelentések szép számmal jelennek meg egyes országokról, egyes régiókról, a gazdaság egyes területeiről. Ehhez még jönnek a pénzügyi és a befektetési elemzők, akik a maguk szempontjai alapján bírálnak el jelenségeket vagy folyamatokat. Hova lehet illeszteni, milyen sorba lehet illeszteni a figyelőnek ezt a most publikált jelentését, illetve a két cégnek a közös jelentését, illetve van ennek olyan súlya, hogy erre a gazdasági vezetők és a politikai döntéshozók is figyeljenek? Én azt gondolom, hogy mindenképpen van, ugye másodszor hoztuk ezt nyilvánosságra sajtótájékoztató keretein belül, és egyébként pedig negyed évente közül csak a gazdasági indexet a figyelő hasábjain, a politikai indexet a Political Capital évente egyszer számolja. Azt gondolom, hogy annyiban tér ez el a világban felelhető egyébként egyéb kockázati indexektől, hogy egy picit talán mélyebb, tehát jobban követi a gazdaság és a politika változásait. Megkockáztatnám azt a kijelentést, hogy ezáltal az egész gazdaság és politikáról, vagy legalábbis annak a makrovonatkozásairól egy átfogó képet kaphatunk. Politikai visszajelzések jöttek már? Politikai visszajelzések egyre nem jöttek, de hát tegnap jelent meg a lap, tehát azért ne legyünk még ennyire türelmetlenek. A politika most egy kicsit mással van elfoglalva, az viszont, hogy a politika mindig mással van elfoglalva, amit az előbb mondott, hogy 2004 egy választási vagy egy kampányév volt, jutott eszembe, hogy menet közben, hogyha jól gondolom, akkor ez az 5. kampányév volt, ugye 2001-ben kezdtük, és azóta minden év kampány. Igen, és ez az is lesz valószínűleg. Benne vagyunk egy kampányban egyébként, ami a közösségi elnök jelöltséget illeti, de ahogy a kérdésére én is válaszoljak, azért is lehet hasznos ez a politikai kockázati index, mert alindexekre bontott, és lehet látni, hogy mely területeken vannak nagyon komoly problémák, vagy lehetnek nagyon komoly problémák, és mely területek azok, amiben mondjuk kicsit jobban biztonságban érezhetjük magunkat, mondjuk a jogbiztonság, állam és gazdaság, bár az értékek estek, tehát a kockázat egy kicsit nőtt, de mégis egészen jó sávba esnek. Ugyanakkor mondjuk a sajtószabadság és a korrupció tekintetében már olyan adatokat mértünk, amely könnyen a közepes kockázat irányába mehet el, erre ezért sokkal jobban oda kell figyelni. Tehát növekszik a kockázat ezeken a területeken? Minden területen növekedett nálunk a kockázat, de a korrupció és a sajtószabadság már tavaly sem állt nagyon jó helyen, és ehhez képest nőtt a kockázat ebben a két alindexben, miközben mondjuk a jogbiztonságnál is alindex is kockázatosabb lett, ugyanakkor egészen közel volt a nagyon alacsony kockázati szinthez, és ehhez képest mozdult el, tehát az mondjuk egy biztonságosabb alindex. Tapasztalatok szerint éppen ez az, amire a gazdaság, ahogy szokták mondani, háklis,
mert ha vannak kifejezetten gazdasági gondok, erre azt mondja a befektető, hogy majd megoldjuk, de ha nincs jogbiztonság, akkor nem fektet be. Ez így van. Tehát azt gondolom, hogy egyáltalán az állam működése Magyarországon, az állami szféra, a közigazgatás működése az egy komoly kockázati tényezés. Ez lecsapódik egyébként a mi gazdasági kockázati indexeinkben is. Én csak annyit ehhez, hogy az állami igazgatásban, közigazgatásban az összdolgozók 21,4%-a dolgozik, ahhoz képest, hogy az uniós átlag 14%. Ez például mind a politikai, mind a gazdasági kockázati indexben kockázatként jelentkezett. Mind a civil szféra számára egy óriási ügy. Mindenki elolvassa, gondolom, aki elolvashatja, a civilek majd elbeszélgetnek egymás között, a politikusok elbeszélnek egymás fölött. Meglátjuk, mi lesz belőle. Köszönöm szépen, hogy eljöttek. Köszönöm szépen.